Az országgyűlés tiszteletét kifejezve a lakosság magasabb szintű ellátása érdekében egészségmegőrző, egészségnevelő, felvilágosító, anya, gyermek, ifjúsági, család és nővédelmi tevékenységet folytató, hivatását gyakorló szakemberek előtt a Magyar Örökségdíjas Magyar Védőnői Szolgálat megalapításának 100. évfordulója alkalmából 2015. június 13. napját a Magyar Védőnők napjá nyilvánította. Tisztelettel köszöntöm Önöket ez alkalomból rendezett ünnepségünkön. A védőnői szolgálatnak nem csak napjainkban van kiemelkedő szerepe. Amikor 100 évvel ezelőtt megalakult Magyarországon, akkor még egészen különlegesnek számított Európában. Míg Európa központokat hozott létre az édesanyák számára, ahová elvitték gyerekeiket, addig nálunk az otthoni ellátásra helyeződött a hangsúly. Ma a védőnő elsősorban preventív feladatokra képzett, az alapellátás meghatározott területén dolgozó szakember. Tevékenysége központjában az általa gondozott családok egészségvédelme, a betegségek kialakulásának megelőzése, valamint az egészségfejlesztés áll. A magyar védőnők képzettsége kiemelkedően magas fokú, és feladata széleskörű. Munkájuk azonban nem pusztán szakma, sokkal inkább hivatás. Szeretném kiemelni, hogy a Hungarikum Bizottság 2015. április 23-i döntése alapján az idén 100 éves Magyar Védőnői Szolgálat, mint nemzetközileg is egyedülálló, tradicionális ellátási rendszer szintén nemzeti büszkeségeink között tudható. Azért vagyunk ma itt, hogy megköszönjük áldozatos munkájukat. Én is szeretném kifejezni tiszteletemet és köszönetemet a védőnői szolgálat munkatársainak. Kis virágok, kelyeteket, gyorsan-gyorsan sok a dolgunk, tömérdek a jó kívánság, amit mi majd szerte hordunk. Én nem tudok legkorábban, de hordom én a láb. Ki lenne ott legelsőnek, hanem a kis hóvirág? Ahová én elmegyek ma, elmondom majd szépen, hogy mosolyogva kelljen mindig, mint a nap az égen. Felköszöntött, mondtok én is, ahová most petélye, ha tőjön védőnél is, ha álmából épje. Én ugyancsak kint védők, országúton mentén, radít az anyukát, azért a védőnénik senki nem kíván, ha szebbet jobbat, mint én. Kérem, meséljen nekem a védőnői szolgálatban eltöltött esztendőkről, hogyan teltek az évek? Azok voltak az igazi szép idők a mi időnkben. Én 66-tól voltam Török Bálinton védőnő. Akkoriban még éppen itt emlegettük a kolléganőimmel, hogy mi magunk vágtuk a fát, begyűjtöttünk, és úgy volt meleg a tanácsadó. Utóbb locsoltuk az olajat, és ilyesmi. Gyalog jártunk, tanyákra kivittek lovaskocsival, biciklivel, ha lehetett, ahova lehetett. Szóval akkoriban ez volt, mindenkinek nem voltak egyszer használatos eszközeink. Általában kifőztük kis lábaskába, akkoriban még sterilizáló se volt. Hagyományos fecskendőket, tűket, és így teltek a napjaink. Akkoriban más világ volt, nem tudtak a szülők sem bejönni. Nagyon sokszor, akkoriban kampányoltások voltak, például a gyermekbénulás elleni cseppek, azt ha nem vittük ki, akkor sose kapta volna meg a kisgyerek, mert nem tudta behozni a szülő. Úgyhogy nekünk emiatt kellett többet kimenni, többször kimenni. Mert nem volt ennyi felvilágosító dolog, nem volt tévé legtöbb helyen, itt-ott egy-egy rádió a kezdet-kezdetén, de ahol volt is, nem ezt nézték, nem ilyen jellegű adások voltak, szóval akkor nekünk azért el kellett a családdal úgy beszélgetnünk, hogy a nagyszülő hova menjen orvoshoz, a szülő mit csináljon, hogy egyáltalán elmenjen mondjuk egy terhesgondozásra, vagy a szülés után a nőgyógyásszal ellenőriztesse magát, szóval ez akkoriban nem volt természetes. Manapság ugye maguktól is szinte a legtöbb szülő ugye tudja, hogy mi a dolga, mi a kötelessége, elmegy, de meg tudja, hova menjen, akkor nem volt ilyen lehetőség. Nekem az volt a legszebb, hogy ha mondjuk megszületett egy baba, vagy például, tudom én, a család együtt maradt problémák után, szóval az embernek az mindig nagyon jó élmény volt, vagy például olyan, hogy én nekem volt olyan
anyuká, akit gondoztam csecsemőként, akinek már az unokáját is gondoztam. Tehát nem csak a gyerekét, hanem az unokáját. Szóval ezek mind azért olyan szép dolgok voltak, és jó volt visszaemlékezni. Hogyan telnek a mindennapok a védőnői szolgálatnál? Mozgalmasan, azt kell, hogy mondjam. Rengeteg szerteágazó feladatunk van, mint ahogy a polgármester úr is itt megemlítette. Egészen kismamakortól, nem is tudom honnan kezdjem, de mondjuk kismamakortól gondozzuk a kismamákat és egyben a kisbabákat, egészen amíg iskolában nem kerülnek, és én iskolavédőnő is vagyok, tehát én, illetve egy másik kolléganőm is, mi tovább is kísérjük őket, ugye itt középiskoláig vannak iskolák Törökbálinton, tehát konkrétan az első osztályosoktól az érettségizőkig végig kísérjük a gyerekeket, akik már majdnem felnőttek. Iskoláskortól elsősorban szűrővizsgálatok, illetve prevenciós feladataink vannak, előadásokat tartunk, elsősegélyt nyújtunk adott esetben, hogyha valamilyen sérülés történik, illetve rengeteg dolog, amiben megkérnek, segítünk, tehát akármilyen témában tartunk órát gyerekeknek. Mindenkinek egy olyan 250 gondozottja van körülbelül egy-egy körzetben, ugye 5-6 védőnői körzet van, tehát nagyon-nagyon sok gyerkőccel foglalkozunk. Mi a legszebb része a hivatásnak? Maguk a visszajelzések. Tehát az, hogy látjuk mondjuk felcseperedni a gyerekeket, én 10 évet dolgoztam itt, mielőtt elmentem a kisfiam Magyesre, ügyedre, és az, hogy látom azt, hogy mondjuk egy kismama megszüli a gyerekét, és az iskolában hozzám jár későbbiekben, és ott végez, az egy nagyon-nagyon, hát akár szívszorító érzésnek is lehet mondani, olyan, mint hogyha saját gyerekem életét kísérném végig. Ön az interjú előtt említette nekem, hogy 1959-től 93-ig szolgált Törökbálinton a védőnői szolgálatban. Hogyan telt el az a 34 év? Mik voltak a legszebb pillanatok? Hát elszaladt. Nem is gondolta az ember, hogy ilyen hamar elszalad ez a néhány évtized. Nagyon már gyerekkoromban védőnőnek készültem, akkor még nem tudtam, hogy létezik védőnői szolgálat vagy védőnő, de a családban volt ápolónő, a nagynénéim barátnője, és gyerekosztályon nagyon szívesen vették a segítségemet. Mesét olvastam a gyerekeknek, bilisztettem őket, etettem őket, vigyáztam rájuk. Aztán később hallottam szomorú történeteket, hogy csecsemő meghalt, mert anyuka nem táplálta helyesen, korababák voltak, és egyik meghalt, mert ő csendben volt, nem kért enni, amelyik sírt, arra fölfigyelt az anya, szoptatta, és ez a történet engem annyira megfogott, hogy akkor általános iskolás voltam, felső tagozatos, és határoztam el, hogy olyan valamilyen foglalkozásom lesz, hogy a családokhoz fogok járni, és elmondom, hogy mit és hogyan tegyenek a babák körül. És aztán ugye a védőnő képzőbe jelentkeztem Budapestre, ahova fölvettek. Először Pilis Vörösvárra neveztek ki, mert régen nem úgy volt, hogy oda megy az ember, ahova akar, hanem ahova kinevezték. Ott 2 évet töltöttem el, és jutalomból helyeztek át az akkori tiszti orvos, mert ugye akkor még voltak a járások, most hallom, hogy újból lesznek, vagy már vannak is. Szóval az akkori tiszti orvos jutalomból helyezett át Törökbálintra,
mert itt kaptam tanácsi lakást, nem kellett albérletet fizetnem, volt bölcsőde és óvoda, ahova a csecsemő fiamat be tudtam adni. Hát az ismerkedés csodálatos volt, a családlátogatás a mai napig. Nagyon szívesen emlékszem családokra. A munkánk egy része ugye a rendeléseken való részvétel, ahol a babák súlyát mértük, orvosnak segítkeztünk, injekciók felszívása, stb. Adminisztráció, ami igen nagy volt. Tehát a munkánk egy része a rendelésen való részvétel, a nagyobb rész pedig a családlátogatás, és az nagyon jó volt. Tehát ez részben ugye, és nem előre bejelentett volt a családlátogatás régen, tehát váratlanul érkeztünk a családokhoz, és így teljes képet kaptunk arról, hogy hogyan is zajlik az élet a családban, ha ugye mi messze vagyunk tőlük. És látogattuk a terheseket, csecsemőket, a kisgyerekeket, 3 éves korig 2 havonta látogattuk, és még az óvodásokat is, és minden évben voltak orvosi vizsgálatok, minden korosztálynál, mondjuk óvodában, iskolában, akkor a mi feladatunk volt, hogy akiket orvoshoz küldtek, ellenőriznünk kellett, hogy elvitték-e, és azt a törzslapjukon adminisztrálni kellett. Hát a családlátogatás ugye elsősorban kiterjedt a terhes anyára, aztán ugye mikor szült a gyermekágyas és a csecsemő, később ugye a csecsemő, de ha az ember családhoz ment, akkor ha a nagymama megszólította valamilyen problémájával, tanácsot kért, akkor nem mondtuk neki azt, hogy ez nem a mi asztalunk, hanem akkor a nagymamával is megbeszéltük az ő problémáját, vagy bárkivel. Tehát úgy fogalmaznám, hogy a családlátogatás egy ilyen általános családgondozást jelentett, és jelent ma is, aminek a középpontjában az anya és gyermekvédelem áll. Remek orvosokkal dolgoztam, csodálatos kolléganőkkel, és én azt mondom, hogy valamennyi gondozottam még a nehéz esetek is. Csak örömmel töltenek el, ha rájuk gondolok, mert aki úgy érezte, hogy fölösleges, hogy a védőnő beleszóljon az ő dolgába, és ha elbeszélgettem vele, volt olyan is, 2-3 volt olyan, aki meg akart verni, még pályán kezdetén, és akkor mondtam neki, hogy ha úgy érzi, hogy valótlan állítottam, vagy megbántottam, akkor tegye azt. De akkor 47 kiló voltam, bármilyen hihetetlen, de bátor voltam. Hát nem bántott. Sőt, valahelyszor utcán találkoztunk, ha bevásároltam, a táskámat segített hazavinni. Tehát nincsen rossz élményem, és nagyon boldog vagyok, hogy a tervem sikerült. Egyrészt ugye volt gyerekkoromból példakép az ápolónő barátnő a családba, az orvosok, Hódmezővásárhelyen ott voltam kisgyerek, mert ők is évtizedeken át voltak szolgálatban, és ők is az egész családot gondozták. Tehát az, én úgy terveztem el az életemet, hogy kinevezésemtől nyugdíjazásom még egy helyben szeretnék dolgozni, és ez sikerült.